Sziasztok, ez az After Podcast, én Sajodáig vagyok. A mai adás vendége a nagy úrzenekar frontembere, Pálinkás Tamás. Szevasz. Sziasztok. Csak. Ez szokod még ezt a titulust, hogy a nagy úrzenekar frontembere? Szerintem most mondták ki azt így először, így a szemembe. Egy az maga a frontember kifejezés, az esetemben nem is tudom, hogy pontosan hogy értelmezhető. Nyilván én vagyok az énekes a zenekarnak. Aha. De, ja. De hát az a frontember is. A frontember szerintem így tud beszélni a színpadon, így el tudja adni az üzenetet két dal között is. Nem nagyon működik. Az érdekes veled kapcsolatban, és én azért én tudtam azt, hogy egyszer el fogok hívni a műsorba, és amikor dumáltunk, akkor mondtam, hogy na, akkor végre, mert mindig vártam a megfelelő ilyen sziklet, hogy na, majd egy pillanatban elhívlak. És a nagy úrnál, amikor láttam, hogy kijött a lemez, meg te is mutattad, akkor azon gondolkodtam, hogy és gondolom készült erre a kérdés, vagy legalábbis sejtem, hogy felmerült, hogy te azért az Isten háta mögött után egy nagyon popzene irányra próbálkoztál teljel, főleg meg az Atomkivel is szerintem egy kicsit. A nagy úr pedig egyértelműen az Isten háta mögötti hangzásra hasonlít inkább, mint a teljre. Ezt azért ezt ki lehet szerintem jelenteni valamennyire, nem? Hát persze, abszolút torzított gitárok így van, benne. Ennyi. De azért na, nem marulsz, hogy csinált egy blues rock lemezt, érted? Szóval azért annál azért sokkal kartosabb ez az album szerintem. Ja, hát elég furcsa. Na ezt kérdezném, hogy egyrésztről inkább kezdjük azzal, hogy miért tértél vissza ennyi év után, megint ez a hangzás egy picit? Nem én tértem vissza, hanem a bokros talált meg. A hangzás hozzád. Egyébként igen. Ezt így kell megfogalmazni. Köszönöm szépen. Szóval, hogy visszatalált hozzám a hangzás, olyan tekintetben legalábbis mindenképpen visszatalálás volt, hogy a bokros, amikor megtalált, ugye ő vele alapítottuk az IHM-et még 99-ben, hogy ugye az lett volna a feladatom, hogy akkor még a Derengnek a producere legyek, vagy ilyen dal összerakó, segítő, ilyesmi arca. Supervisor, ilyen zárójelbe tett ötödik tag, tudod. De nem semmiképpen sem, mint színpadi ember. Akkor még ugye Őrs volt az énekese, Siklós Őrs. De aztán az elvés ugye kilőtt, mint az állat, úgyhogy annyira nem volt mit tenni a Derenggel már tovább, úgyhogy amikor felmerült, hogy ki legyen az énekes, akkor mondtam, hogy én szívesen leszek. És tehát, hogy tulajdonképpen így visszatalált hozzám, de ez nem jelenti azt, hogy én, mint tudom, 2012-ben vagy 2013-ban így egyszer csak nem hallgattam több gitárzenét. Előtte sem nagyon hallgattam már gitárzenét, de tehát nem az van, hogy egy ilyen éles állításokért váltottam most holnap, vagy ma felébredtem ez a tej, és akkor innentől kezdve... Aki követte az IHM-nek, az Isten háta mögöttnek a karrierjét, aztán meghallgatta a tejet, azért az... Joggal gondolhatta azt, hogy te mondjuk meguntad ezt a hangzást, nem? Nem, inkább azt gondolta, hogy de, mi a de, fasz. De nem gondolhatta azt joggal, hogy akkor te ezt meguntad, és nem hallgatsz már, nem csinálsz ilyen zenéket? De egyébként abszolút, tehát külső szemmel abszolút. Igen. Külső szemmel tényleg azt is el tudom, még azt is el tudom fogadni, hogy a csávónak, hogy azt gondolták, hogy a csávónak annyira az agyára ment így minden cucc, hogy így egy ilyen... Én ezt gondoltam összeszólt. Igen, tehát hogy így megkattant, így valami bekattant, és egyébként ez jogos is részben, de nem zenei ízlés szinten kattantam meg, mert hogy ezt mindig így ilyen kicsit ilyen magyarázkodónak érzem, amikor erről beszélek, de egyébként ez van, hogy amikor én Nevermore-t, meg Mr. Bungle-t, meg Nirvana-t hallgattam, akkor ugyanúgy hallgattam a 90-es évek elején. Ahogy a grunge bejött ugye az első két Jamiroquai lemez is. Aha. És nekem az egy ilyen szívhez szóló valami volt egy időben a VHK és a, nem tudom, a Malaco, a Sing It Back-kel, érted? Tehát, hogy nem jártam sosem diszkóba, mert az a közök teljesen ilyen sátánista egyhár. De szimpatizáltam a zenével. Szerettem azt a zenét, vagy szerettem még mindig azt a zenét. És ez még mindig itt van. Az, hogy az IHM persze elkezdett kialakulni, és így jöttek ezek a nagyon össze-vissza zenék, az annak köszönhető, mert olyan zenét is hallgattam. De ugye az ilyennek azért a vége felé egyrészt, hogy volt a közkút, ami legviccesebb módon a leghíresebb, vagy legtöbb pénzt hozó IHM dal volt, ami egyébként már egy telj előfutár dalnak is tekinthető abban a szempontból, hogy ezt a Danival meg az Alcsival csináltuk meg. Yeah.
És tehát, hogy már abban is megjelentek ezek a dolgok, és akkoriban volt ez a fejemben, hogy simán elképzelhető az, mármint ezt, tehát olyan fajta fejben képzeljétek el, ami nem így tud beszélni, mint most én, hanem nem tud beszélni, és otthon vagy egyedül, és csak magában beszélget. De hogy mindenképpen lezajlott ez a folyamat a fejemben, hogy igenis, az Isten által mögött belefér az is, hogyha innentől kezdve diszkólemezeket csinálunk. De és mégis a fért bele, mert mégis nem, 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 de... nyilván ha, nem. Mert, miért nem mert, fér bele? Mert ez egy olyan fajta fantazmagória volt, ami egy drogosságnak a fantazmagóriája, és amikor... De hát mégis megvastottad valamennyire egy másik projektbe, akkor mégse fantazmagória, nem? Olyan szinten nem, hogy megvalósult, hiszen ki kívánkozott belőlem, de az, hogy ezt a zenekaron belül, és ezt a fajta feszültséget végig tudjam vinni egy már létező... Egyébként igen, meg amúgy is már akkor már 14-15 éves zenekarban, ami szerintem épp elég egy zenekarban. Ez most nem volt kiszólás senkinek. Szóval, hogy az már nem bírta, de nyilván ez egy ilyen erős személyiség torzító hatású dolog volt akkoriban az egész életvitel, úgyhogy nyilván ezeket a kommunikációkat, vagy ezeket a mondatokat nem tudtam így kommunikálni senki felé. Ez bennem megtörtént, és amikor kérdőjelekkel találkoztam, az számomra sértő volt szinte. Vagy legalábbis ilyen önérzeti kérdést csináltam. Abba, hogy ti mi nem akartok diszkót játszani, srácok? Ez így nem zajlott le, tehát nem ennyire konkrétan, hanem tudod, tehát, hogy akkor az ember egyszerűen képtelen érzelmileg normálisan viselkedni, és egy minimálisan is beleélni magát más ember helyébe. De neked az Isten által mögött ez a 99-től meddig? 14-ig tartó korszak, az egy ennyire intenzív, csak erről a projektről szóló időszak volt? Aha. Ha nem is foglalkoztál semmi mással, hát csak ilyen maximum érintőlegesen. Aha. Ja, mert mint hogy érted, hogy civil szinten? Az életed ja, nem foglalta le, azért mondom már, hogy engem ezzel nem, én dolgoztam, én folyamatosan, tehát én nem éltem zenéből, nagyon rövid ideig tudtam ilyen, hát a keleti blokknak egy stúdiójában elcsövezni egy-két évig talán. Na, erre vagyok kérdés egy kicsit, mert hogy ha 2022-ből megnézem a Isten által mögött életművét, akkor egyrészt pont azt látom, hogy ti pont abban az időben csúsztok bele, ez a 99-től 2010 elejéig, ami pont egy átmeneti időszak volt a analogból a digitálisba. Teljesen. Minden szempontból a koncertjárás, az iparág, a zenefogyasztás, minden. A zenekészítés. A zenekészítés, igen. És ti még ebben a korszakon belül is egy olyan zenét játszottok magyarul ráadásul, amit nehéz is volt egyértelműen behelyezni valamilyen szubkultúrához vagy közösséghez, viszont azon kevés zenekarok közé tartoztak itthon, akiknek egyöntetően 100%-ig pozitív szaksajtó véleménye volt kb. Mindenről, amit csináltatok. Én most olvastam el az Index nekrológot rólatok, a Lángulónak a nekrológiát rólatok. Nekrológ. Ezt mondom, hogy így. Mekkora zenekar név. És akkor jöttem rá, hogy tudod, ez a mitől kultikus egy zenekar, és nyilván egy ilyen zenekart az kérdezni, akinek mondjuk van köze is hozzá. Ez egy hülye kérdés. Én erre azt mondom, hogy nyilván attól, hogy egyöntetően szerette a szaksajtó, volt egy törzs közönsége, de mégsem tört ki, nem tudta ebből lemegélni ezek szerint soha főállásban. Ezt így frusztrált valaha? Nem is volt cél, illetve... Tehát figyelj, az Isten által mögött, hogy mindig olyan szuperlatívuszokban hallottam beszélni embereket, amit magyar zenekarral kapcsolatban nagyon ritkán hallok vissza. És itt vagyunk, és arra beszélünk, hogy poplemez, stb. Miközben mi mindig ez a cucca az, amivel kapcsolatban szóval legtöbben téged azonosítanak. Szerintem igen, persze. De hát ez nem véletlenül van így. Fusztrált téged ez egyébként? A jelen pillanatban. Aha, például most, jó, ebben a pillanatban fusztrált. De volt időszak, amikor fusztrált téged? Azt hittem, hogy frusztrálni fog. Főleg, amikor megcsináltuk a nagyurat, akkor ugye volt egy ilyen éves csönd, amikor nem is, tehát erről semmilyen szót nem ejtettünk, még a közeli barátainknak sem, hogy véletlenül se terjedjen el. Nem akartunk hülyet csinálni magunkból azzal, hogy lehet, hogy nem működik. És akkor az egy titokba ment ez a... Hát úgy titokban, hogy nem, hogy mi is felkészültünk arra, hogyha mondjuk egy évet adtunk magunknak arra, hogy oké, ki tudjuk-e azt mondani egy év múlva, hogy nagyon szeretnénk még továbbra is együtt zenélni, vagy az év elég volt. És csináltunk két számot próbaterem felvételre, és ez elég is. De hogy közben arról azért volt szó, ugye Csabival ugye, hogy amikor majd ezt így előhozzuk, akkor mennyire kell attól fosnunk, hogy végig ez lesz majd a koncerteken is, meg minden egyes kérdésben is, meg két szám között, hogy közelítő, távolító. Megkoronáz, zene nő napon, megkoronáz, menj
Tudod, és, ilyen, és hogy ez engem mennyire fog frusztrálni. Azt hittem egyébként, hogy fog. Egyrészt, hogy szerencsére nem is történik annyira meg. Csak ilyen kivételes esetekben. Ez egyértelmű, és ennek, szerintem ennek abszolút, szóval hogy mondjam, nem csak, hogy jogos, hanem még jól is esik. Mert most már jól esik erről beszélni, hiszen úgy, így ámlok túl vagyok ezen. Túl vagy egy olyan zenekarral, amiről most mondtuk el, hogy itthon nagyon meghatározó zenekarként van most már abba a köztudatban, aki azt gondolja magára, hogy számít a véleménye, tudod. Szóval, hogy aha, de hogy, és hogy is mondjam, hogy, és ez egy nagyon, lehet, hogy nagyon leegyszerűsített kérdés, hogyha ilyen típusú zene visszamászott az életedbe, akkor miért nem az merül fel, hogy az Isten hátam mögötte a zenei újra eltelt majdnem 10 év, a felosztás óta, jövőre lesz 10 év, vagy felosztottatok, és hogy is mondjam, ahogy látom, meg ahogy mondtad te is, egy sokkal tisztább, jobb életet élsz, azt gondolom az ember, hogy akkor már fel is dolgoztad magadba, akkor lehet, hogy eljön az a pillanat, hogy igazából mégiscsak jól esik néha nem popzenét játszani. És akkor nagyon jól lett belőle, és igen, mégsem a Isten hátam mögött. Igen. Én úgy érzem, hogy ez nagyon egyszerű, így bent, érzés szinten, egy nagyon egyszerű érzés. Egyszerűen nem akarom. De tudom, hogyha ezt így kimondom, ez semmit nem jelent egy külső fülnek, mert akkor azt kérdezi, de miért nem akarom? És akkor egy érzelmeket, egy elég egyszerű érzelmet kéne megmagyaráznom, de nem tudom jól szavakba foglalni, pedig már próbáltam. És nagyjából úgy tudom azért összefoglalni, hogy ez egy olyan dolog, mint hogyha valakivel jártál nagyon hosszú ideig. És nagyon sok jó dolgon ment el keresztül, és hogyha visszanézed a fényképeiteket, akkor azok ilyen csoda érzések. Viszont tudod, hogy pontosan mi zajlott abban a fényképben egyébként benned. Mi zajlott a fénykép előtt 5 másodperccel, meg a fénykép után 5 másodperccel. És itt most nem ilyen emberi problémákra gondolok, mert nálunk szerencsére ilyenek nem voltak, hanem inkább a bennem lévő nagyon sok szarság. Akkor itt teszem fel a kérdést, hogy tudná-e olyan állapotba kerülni, mint akkor, amikor az IHM-et csináltam ebben? Nem ez belül föld lehet, hogy azért nem elközelhető már, mert ahogy te is sokszor nyilatkoztad, hogy neked az időszak az egy ilyen egybefolyó massza, gondolom a tivornya és a éjszakai élet és a népszerű zenekarban való zenélésre járó negatív és pozitív dolgok, és hogy el tudom azt képzelni, hogy az egy olyan érzelmi töltette jár mondjuk a részedről, ami annyira intenzív volt, hogy ezt már reprodukálni nem biztos, hogy lehet mondjuk a mostani jelenlegi élet ritmusodba. Nem ez merült fel mondjuk, hogy ezt... Nyilván el tudnám játszani a közelítőt is, meg a jósolni Bélbölt is, meg a tavaszi nemzetdühöt is úgy, hogy nem lenne semmilyen olyan fajta érzelmi mélyrepülésem, amit egyébként sem a dal okozott akkoriban, hanem a teljes szétcsúszás. És ez az intenzív felleérzet. Sokkal inkább az, hogy amikor én valamit nem akarok, akkor ez egy olyan fajta nem akarat, hogy semmilyen energiát nem vagyok rá hajlandó áldozni, és itt az áldozni szón van a hangsúly. A nagy úr, amikor csináljuk, amikor bármikor elmegy a próbára, és ott állunk Kőbányán, egy gyártelepen, ahol egyébként mindig is szerettem ilyen helyeken állni, és egy ilyen fűtetben, vagy minimálisan fűtött próbateremben állni, akkor ugyanaz az érzésem van, ha nem is teljes mértékben, de legebbi zenei értelemben, mint 99-ben. És az csodálatos. De az, hogy most elkezdem megtanulni csak azért a régi dalaimat, amiket egyébként meg kéne tanulnom, le kéne szednem gitárra persze, hogy mást szórakoztassak, ehhez én kevés vagyok emberként, valószínűleg ennél önzőbb vagyok, és nem... Nem motiváltak egyáltalán az, hogy a közönség, vagy már többi ember nem, hogyan... Nem. Mondjuk akkor valószínűleg, de akkor épp azt akartam kérdezni, de ha azt mondaná valaki, hogy figyelj, a Budapest Park, mondta. Isten hátam mögött, tuti 5000 ember eljönne. Ezt már mondták. Ez történt nem, ez. Tehát konkrétan volt ez nem Budapest Parka, hanem máshonnan kerestek hasonlóval. Akvárium, aha, nagy hall, és akkor itt van 3 misi, és akkor készültek fel, nem, és akkor mindent mi intézünk. És úgysem. Nem. Aha. Szerinted lehetség... Nem, mert hazugság lenne. Aha. Tehát hazugság lenne, kiállnom oda,
És ezt most nem úgy érts, hogy akkora lélek vagyok, hogy a közönség személyben nem akarok hazudni. Én csak azért ezt a témát, mert mindig megkérdezik tőled, de azt hattam észre interjúból, hogy egyre rövidebben válaszolsz erre, és engem felhúz ez, mert szerintem még nem kérdezték meg tőled ezt úgy rendesen, hogy így nyaggattak volna vele. Ja, rendesen. Ja. Ezért mondom, hogy csak ezért nyaggattak ezzel. Értem, akkor már. Bocs. Nem, teljesen rendben van. És egyébként tényleg, mert így tudok is rá válaszolni, hogyha nyaggatásom, mert akkor én is körbe tudom járni, meg van rá az időm. Bőven van. Szóval, hogy nem arról van szó, hogy a közönségnek való hazugság lenne. Egyébként az is. De sokkal inkább saját magam felé lenne egy olyan hazugság, hogy én most egy olyan fajta dicsfénybe kerüljek, amit bár én csináltam, vagy mi csináltunk, de régen, és egy ilyen múltból értem nyúló valamilyen ilyen fényszerűség vetője rám egy nagyon rövid időre, és utána meg visszajöjjek abba, amiben egyébként vagyok, az nem éri meg azt a több hónapot, vagy akár fél évet is, hogy most felkészüljünk, próbáljunk, újra tanulgassam a szövegeimet, nyilván a memóriám az megsínlette ezeket a dolgokat, vagy ezeket az éveket, és egyszerűen ahhoz, hogy élvezzek valamit, ahhoz nekem mindig valami új dolgot kell csinálnom. És az semmilyen élvezeti faktorral nem járna, még az a szint sem, hogy oké, akkor megtöltjük a szakvát. Mm. Vagy 5000 ember a parban. Tehát, hogy ez számomra nem élvezeti faktor, mert amikor fellépünk, akkor nem abban sütkörözök, hogy úristen, ott egy csomó ember, vagy csak nagyon-nagyon rövid másodpercekre tudom ezt élvezni. Hanem sokkal inkább azt, hogy na most jól szól a színpad, vagy nem szól jól a színpad, jól hallom magam, vagy akkor, nem jól hallom akkor magam. Akkor hogy reagálsz arra, amikor mondjuk találkozol olyan emberekkel, vagy kerülsz olyan helyzetekbe, ahol kiderül, hogy mennyit jelentett az a zenekar egy... Kurva jól esik. Nagyon jól esik, és erről beszélgetni csodálatos. És tényleg olyankor még egy kicsit még ilyen együttérző is tudok lenni, hogy valakinek ez kimaradhatott, és nagyon szerette volna látni. De én egyébként ilyen szempontból olyan vagyok, hogy nem mentem el sem az At The Drive-In-ra, sem a Refused új alakuló koncertre, mert én az At The Drive-In-t 99-2000-ben akartam volna látni a Big Day Out-on, a Refused-ot meg 2007-ben Svédországban. És nem most akarnám látni. Turnstile-t most látnád? A Turnstile-t még látnám, igen. Sőt, még a Django-ra is elmennék. Csak pont néztem, a Nuskálon volt egy ilyen kedvenc lemez egy listot tavalyról. Igen, és néztem igen, azt, hogy van egy csomó átfedésük, mert én is nagyon szeretem a Django lemezt, a Turnstile lemezt olyan szerettem. Imádom. Azt hiszem, volt még egy harmadik is, amit felírtam magamnak, azon a Black Mongo lemezt. Black Mongo? Igen, ami szerintem egyébként tavaly egy ilyen méltatlanul allértékes lemez. Teljes mértékben, úgyhogy a közönség bekapatja, hogy nem értékelte. Annyira zseniál. Kicsit térjünk még azért oda-vissza, hogy mennyire volt neked más élmény a tejjel próbálkozni. Mióta van a tej? 12 óta? Jól mondom? Hát igen, az IHM utolsó két évében kezdődött így el. Aha. És kicsit, hogy emlékszem arra, hogy egy másik újságnál még volt ilyen éves dalversenyünk, és ott a Szegény Fiú című számot, mi beraktuk a versenybe, az meg én voltam pont, aki azt így beraktam, mert hogy tetszett azt, hogy milyen tök jó popdal, ha is emlékszel arra, ez a 12-13 környéke volt az, amikor így Magyarországon elkezdtek olyan popzenét csinálni egy csomó, hogy már nem volt ultragagyi, fos, rádiós igen. És így is a te is ebbe a hullámba kezdődött, de hogy amikor ezt a számot beraktam a versenybe, meg így mentek a cikkek róla, akkor egy ismerősöm rám írt, hogy te figyelj, amúgy tök jó a szám, de hogy én azért aggódom a Palika miatt, hogy így figyeltél ennek a szövegére? Hogy nekem azt mondták, hogy ennek egy ilyen full suicid hangulatú dalszövege van, és az van, hogy így, ha felületesen hallgatod, le se esik, és nekem le se esett egy csomószor. Ez igaz, hogy... Hát szuicid nem, én nem, tehát sosem voltam szuicid, ha... Jó, így valaki írta, hogy meglepődtek rajta, hogy mi ez a dal, és hogy mit kell mögé gondolni. Lehetett mögé gondolni ilyet? Hát a Szegény Fiú az egy abszolút magamnak íródott dal. Akkoriban elég sokat, leginkább magamnak írtam, mert nem volt más úgy nagyon körülöttem, de hát ha nem is szuicid, de mindenképpen egy ilyen egzisztenciális szorongás, és az egy enyhe szó, amit akkoriban éreztem. Mert mint nem anyagi egzisztencia, hanem inkább ilyen valódi létezési egzisztencia.
és bár anyagi is. Na mindegy. Szóval, hogy igen, szóval a szegény fiú az... Az te vagy. Az én vagyok, igen, anyagi értelemben is, meg ilyen, tudod, ez a szegény fiú, akit már jól lenne, valaki egyébként sajnálna. De közben amúgy a dolognak a zenei részének nem ilyen hangulata van. Egyáltalán nem. Nem. Ez tetszett mindig benne. Aha. Egyébként kapott érdekes, és azt nagyon sajnálom, és a Svájcsikkal majd azt még le kell dílelnem, a Svájcsik Kristóffal, aki később lett Tejnek gitárosa, mert csináltunk egy átiratot egy tejakusztik koncira, ami megkapta azt a zenei hangulatot. Aha. Ugyanaz az énekdallam, de egy teljesen átmódosított, egyáltalán semmilyen funky jelleggel nem rendelkező zene. Uh-huh. És ezzel a dallammal. És egyébként azt így utána sokan odajöttek, hogy basz, ez miért nem így van felvéve, miért ilyen buzias, ez a punkizás, meg mit tudom én, tehát, hogy így, te nem vagy punkis, te ilyen vagy, nem ilyen szomorú. És akkor ott így magyarázkodom, hogy hát igen, de azért nem én punkis. Most kellett a tej miatt magyarázkodnod ismerősöknek? Hát nem kellett, de elvárták volna. Igen? Persze, hát kúrára. De nagyon. De mi? Ez neked rosszul esett? De úgyis nem, inkább röhögtem rajta, de így utólag. Tehát mostani tiszta fejemben belegondolok abba, hogy ez mi lehetett akkor így az emberek fejében rólam. Akkoriban én azt nem fogtam fel. Hiszen egy az, hogy akkor történt. Uh-huh. Én nem voltam sosem ilyen nagy barátja senkinek, vagy nagy, uh-huh. Tehát ugye a szakmán belül nem voltak úgy nagy barátaim, hogy visszajutok. Nem volt egy javákodós arc? Nem, soha. Nem úgy vagyok szocializálva. Rosszul vagyok szocializálva. De mostani fejjel belegondolok, hogy valaki ezt így megcsinálja, az tehát nem az a szó jut eszembe róla, hogy bátor, hanem az, hogy ilyen mi a fasz, agyrém, bazdmeg. Tehát, hogy kényelmetlen lemez, oké, de meg azért ott is van, és akkor egyszer csak átlag éjjel. És vállalom, hogy beöltöztessen a Kocsis Bencék azokba a ruhákba, és tehennek kell, így menjek, meg így. Tehát, hogy így... Szóval azért voltak akkor olyan beszélgetések, hogy akár volt zenésztársak, vagy zenész ismerősök így, hogy te figyelj, mi vagy mostanában? Hát, hogy mi vagyok? Miben vagyok? Igen. Nem hagytam sok kérdést ebben, hogy miben vagyok mostanában, mert szerintem az látszott, hogy miben vagyok akkoriban, de hogy... Miben voltál akkoriban? Mondtad ezt az egzisztenciális problémát, de hogy... Nyilván ez nem tudom mennyire kezdett tabuként, és ha annak nem. Akkor hogy azért érdekel, hogy... Többször beszéltem hogy, róla. Aha, na, de igen, de itthon nem dumálunk erről ez a... Ez a baj. Akkor mi, hogy mit én sokat ittel, gyógyszereztél, depressziós, vagy mi volt, amiben így belecsúsztál? Spuri és fű kombója. Az egy olyan csoda hatással volt rám, hogy így... Ez a heti háromszor mondjuk így aludtam, és amúgy meg így... Tehát nagyon furi, mert én nem bulizni jártam, meg partikba jártam, hanem így otthon el voltam ezzel a... Egyedül? Aha, legtöbbször. Vagy hát nem otthon, hanem a dogban, a stúdióban. Ültem a gép előtt, így babráltam az Ableton-ban. Gondolkodtál azon, hogy az akkori zenédre ez milyen hatással volt, és hogy... Pontosan tudom, hogy milyen hatással volt. És zavar azt téged, hogy esetleg úgy érzed, hogy olyan dolgokat csak úgy tudtál írni esetleg? Inkább azt sajnálom, hogy túlságosan rámentem erre, hogy elhittem azt, hogy csak úgy tudok zenét csinálni. És ez részben rányomja a dalokra is a bélyegét, a hangzásokra is a bélyegét, meg hát arra, hogy egy csomó dal az félbeszakadt, és van egy csomó jó dal, vagy legalábbis ilyen jó dal kezdemény a gépemen, vagy az előző gépeimen, mert nem bírták sokáig is. Amiből nagy valószínűség szerint nem lesz semmi. De nem baj, mert mindig jönnek. Nekem volt egy ilyen, nem tudom, konteó a fejembe egy picit, hogy akár a te az ilyen kicsit ilyen terápiás jellegű dolog is lehetett neked azzal, hogy ott azért, ha jól sejtem, már sokkal józanabb állapotba jött a számokat, nem? Ott is nem. Még? Hát az elején nem. Az első lemez az a mélység volt. A második az már jó volt, mert ott is volt egy szünet, ott is kellett tartani egy kis szünetet, akkor házasodtam meg, és akkor így jó volt így az egészet így újra kalibrálni az agyamban, így a párkapcsolatnak a csodáját átélni, és azt nem beszennyezni semmi ilyesmivel.
És utána meg, amikor megcsináltuk a második lemezt, akkor már egy ilyen zenekar állt össze a Tej köré, vagy hát a Tej egy zenekarrá vált szerencsére, uh-huh. és ez ilyen tök jó kis egy-két-három év volt, amíg így üregettünk a zenéket, hogy próbaterem, témák. Nyilván ott nagyon kijött az a fajta, szerintem nem túl jó tulajdonságom, hogy mindent én azt gondolom, hogy én tudok a legjobban, és tényleg ilyen százalékozni kellett az agyamba, hogy jó, most már nyolcszor azt mondtam, hogy ez az én ötletem legyen, akkor most legalább egyet hagyjak már a többieknek, és lehet, hogy ez pont egy tök szar ötlet volt, de tudod, mert most jött el a 80-20-as százalék, ezért azt mondom, hogy igen, és utána meg szívom a fogam, és máson töltöm le az idegemet, vagy mit tudom én, de hogy egyébként egy az, hogy a srácoknak nem lehetek elég hálás, hogy ezt tolerálták, másik meg, hogy egyébként tök jó koncikat nyomtunk, persze. Tehát ezt is így a mostani agyammal látom, hogy egyszerűen nem, tehát egy olyan arc, mint én, aki így néz ki, ilyen ének hangja van meg ilyen szövegeket ír, meg egyébként ennyire nem képes arra, hogy egy normális beszélgetés hajtson végre a saját karrierének az érdekében, aha. mondjuk. Abból nem lehet semmi. Tehát nem lehet az, hogy akkor most így tényleg csak és kizárólag egy ilyen furcsa zenéből legyen valami 2010-es években Magyarországon. A Tejből ki tudtad hozni, amit ki akartál? Hát amikor elkezdtük, akkor én abban a fajta teljes tév képzetben éltem, hogy baszdmeg ebből aztán tudja, hogy aréna lesz. Képzeld el, hogy ezt én éreztem rajta. Igen, és nagyon gáz. Én ezt tökre rajta, hogy volt egy ilyen, hogy te ezt frankon elhitted, hogy na most te popstar leszel, és ott leszel, ahol a Velhello meg a többiek. Akkor még nem volt Velhello. Ráadásul, így van. Emlékszem, amikor hallottam először a Diaz, így mutatta Telcsin, hogy figyelj, csináltunk egy ilyen demót, és így mutatja a telefonon a rakpartot. Honnan ismertétek egymást? A Halott pénzen keresztül. Ott az egyik lemezen énekeltem egy-két dalban. És akkor a Diaz csinálta a zenéket. Na mindegy. És szóval akkor még nem volt Velhello, és így nem, egyrészt nem is láttam, hogy működhetne az undergroundból fölfelé. Én azt gondoltam, hogy mindent elintéz helyettem a zene. Elhittem azt, hogy az átlag éjjel ment a Viván, és elhittem azt, hogy az átlag éjjelt jelölték Viva Kometre, és nem gondoltam végig, hogy ezt nem azért jelölik, mert jó, hanem mert inkább azért, mert kell egy ilyen weirdo valami. Gyere közelíts meg, ez nekem igazán alig fáj. Te is ugyanazt kapod, amit én, ha az est leszáll itt közénk. Aha. Tehát, hogy tévképzetekben éltem, és ezáltal el akartam hitetni magammal, hogy ez így megy. Nyilván ez elég hamar így ment, hiszen találkoztam a valósággal. Az meg aztán még inkább kiakasztott ilyen szempontból, úgyhogy... Az mit jelent, hogy találkoztam a valósággal és kiakasztott? Hát amikor elmész koncertezni, és nem a következő koncerten nem háromszor annyian vannak, mint egy Halott pénz koncerten, amit éppen láttam így, hogy mi történik mondjuk az Pécsi Estben, aztán utána egy valami kis újpesti, vagy nem is tudom, 13. kerületi klubba, aztán fél évvel később a következő pesti koncert van az Új Gödör klubba, ami így majdnem tele van, tudod, és így, na ez nem történt a Tejjel. És akkor nyilván szerintem ez... Hát ahogy igaziból pontosan tudom, miért nem. Én nem az a fajta csávó vagyok így kinézetre, ami meg a koromból adódóan sem már nem tudok szólni a gimisekhez. Nem, nincsen olyan hangom, amit az emberek kellemesnek gondolnak. Szerintem nem igaz. De te punk vagy. Azért vagyok punk, mert azt merem mondani, hogy neked jó hangod van. De nem az, hogy jó hangom, nem a hangképzésemről beszélek, hanem szerintem van egy olyan dallamvilág, ami nem kellemes egy átlag hallgatónak. Érted? Tehát lehet, hogy ezt azért nem veszed észre, mert nem vagy átlaghallgató. Értem, mire gondolsz most már. Tehát, hogy nem arra, hogy kappan a hangom, vagy valami, hanem hogy a dallamvilágom, amire én azt hiszem, hogy... Oké, mondasz valamit. Érted? Értem, abszolút értem, igen. Aztán a szövegek, aztán az egész hozzáállásom, ami érted azt, hogy figyelj, itt ez az én dalom,
többit intézze már el a világ, meg a sors. Azért ezzel nem vagy egyedül. A magyar zenészeknek nagyon nagy százaléka szerintem azért ilyen. Volt. És hol tartanak? Még az én generációmból is, de mondjuk a mostani fiataloknál ezt nem érzem annyira. Nem, mert tudják, hogy mitől van az, ami régen nem volt, hogy át kell lépni egy olyan fajta falon, amit már nem a zene határ, nem a zenével léped át, hanem a jelenléteddel léped át. És én meg nem akartam jelen lenni, nem is tudok jelen lenni. Azért, most mondom, hogy a te színpadi jelenléted azért az egy markáns, karakteres valami. Jó, de az egy nagyon rövid idő. De... Az azon kívüli jelenléted viszont igen, nem? Aha. Igen. Ez nem sok zenész szenvedhet most a mai digitális modern korban, hogy én csak zenét akarok csinálni, többit oldja meg a világ, és figyelj, ha ezt nem vagy hangon megoldani, akkor nem fog érni. Egyébként ezért csodálatos például szerintem az Analóg Balaton. Mert ők is olyan srácok, legalábbis amennyire én ismerem őket, tehát minimálisan. Itt kettő elfölötte. Igen, de meg abba. Ő Szadai egyébként, mint kiderült, és ő a Jakab Petinek a kocsmájában, amíg volt kocsmája ott a 13-ban, ott csapolt, vagy valami, de még akkor éppen így alakult nagyon jóvá az Analóg. És így itt az, na arra gondolom, na ebben, hát ez a srác ez így nagyon mondja, hogy így lesz jó, meg úgy lesz jó, de tudjuk, hogy nem lesz jó. És így valami bocsánat, de hát ez így érted, hogy akkor egy csoda történet, ami belőlük kijött. Mégis, mert... Igen, azért mégis ezt mondom, hogy azért lehet ellenpéldát mutatni abszolút, rá. Abszolút. Tehát, hogy, és azért mondom, hogy ezért soroltam fel ezeket a különböző tételeket, mert ők valahogy nagyon jól ki tudják szolgálni azt, ami a tejnek nem ment meg. Más. Szerintem a Nagy úrnak milyen lehetősége vannak most? Mert... A hobbizenész kategóriában? Nézd, arra gondolok itt, hogy most pont Tóth Gergő volt itt a vendég múlt héten a Blind Myself-ből, hogy ő is metalzenész és popzenészeket menedzsel, és valószínűleg sokkal sikeresebb popzenei menedzserként, mint akár zenészként, ha ilyet még ki is lehet. Nem segített meg rajta, hogy ezt így mondom. Gergő, ezt ő is tudja pontosan. És hogy most hogy is mondjam, hogy van-e az ilyen zenének, nem az, mert létjogosultság, ez egy nagyon hülye kérdés, csak az, hogy meddig lehet ezzel eljutni itthon még a te státuszodban, a helyzetedben, mert az, hogy én meghallgattam, vannak ott tök jó számok, tök jó a sound, és azt is érzem rajta egyébként, hogy az a hangzás, ami mondjuk néhol megjelent az IHM-ben, az itt is megjelenik, de viszont sokkal kicsit áramvonalasabban, és hogy is mondjam, itt 3-4 perces számok vannak, hogy egy sokkal keret, mint hogy jobban keretbe gondolkodtatok volna. Abszolút, ezt érzem alatt egyértelműen. Mondok, hogy ezzel milyen céljaid lehetnek, hogyha te a tejet ennyire elhitted, és a saját bevásod szerint ez nem úgy sikerült, ahogy te azt elhitted, akkor itt hogyan állsz hozzá a kezdéshez? Itt konkrétan a zenekar meghúzta azt a vonalat, hogy nem koncertezünk sokat, és ami még fontosabb, hogy próbáljuk magunkat tényleg ezen a szinten tartani. És ez most egy ilyen hülye hangzó dolog, mert nyilván, hogyha valami olyan véletlenszerű összeállás miatt ez az egész egy olyan szituációval válna, hogy úristen, vissza kell mondanunk most már egy Akvát, most már vissza kell mondanunk egy Budapest Parkot, már mint saját Budapest Parkot, meg mit tudom, és azt teszik észre, hogy több ezer ember érdeklődik egy koncert iránt, akkor nyilván megváltozom, de ilyenről szó sincs, és ilyenről már nem is gondolkozom. Aha. És ez sok esetben, vagy a fiatalabb énemnek lehet, hogy ez egy ilyen tök lemondó sztori lenne, mert persze fognám azt, hogy milyen lemondani arról. Mert akkor nem akarnék lemondani erről. Viszont mostani fejjel meg pontosan ez, ami egyáltalán életben tudja tartani ezt az egészet. Az, hogy nem akarunk ebből semmit csinálni, csak lejárni kőbányára, próbálni írni dalokat, felvenni, mert az kibaszott jó érzés, amikor felvesszük, és így helyre rakjuk, és így összeproduceráljuk így magunknak a cuccokat, és így megszólal úgy, ahogy akarjuk. És hogyha vannak ilyen jó koncertek, mint most legutoljára az elemezben, hogy ott volt, nem tudom, 200 ember, és ilyen csodálatos hangulat uralkodott, de érted, tehát, hogy ez már nem okoz egy olyan érzetet, mint régen, hogy ha most 200 ember van, akkor lehet, hogy legközelebb 400 ember lesz. Akkor mégis érdekel valami, akkor a közönség száma jobban érdekel, mint a véleménye? Ne.
Mert hogy figyelj, valami, de a közönség mert száma fura... azért elmond valamit mindig egy produkcióról. Igen, de eddig arról beszéltél, hogy nem érdekelt annyira a közösség, ja, nem, a visszajelzés, nem, meg ilyesmi. Nem, ezt most félreértettem. Aha, jó, a 200 ember itt csak annyi, hogy az bőven elégséges. Aha, aha, aha. Tehát, hogy ezt mondom, hogy ez már nem kapcsolja be aha. azt az érzetet, hogy ebből hogy csinálj 400-at, aha, abból csinálj 800-at. De akkor volt benned ilyen régebben? Hát olyan szempontból volt, hogy nyilván az ember legalábbis fiatal korában azt gondolja, hogy ő majd lehet valaki. Hát a tejnél meg aztán főleg volt ilyen, hiszen ezt mondom, hogy ott ez volt a valósággal való találkozásom, hogy nem, ebből nem lett több, mint 100 ember egy koncerten. Nem is, nem lehetett több. Lehet, hogyha a lovasi féle zenekar 10 éves sztoriát veszi, azt hiszem ő szokta ezt a példát hozni, hogy 10 évet kitart egy zenekar. Ezt mindenki ezt a példát hozza, szerintem az lovasi találta ki? Én nem tudom, én azt tőle hallottam. Én ezt már legalább 40 féle különböző embertől hallottam az elmúlt időben. Na de hogy, mit tudom én? A 10 éves szabály. A 10 éves szabály, így van. Azária. Nem jött össze a 10 éves szabály, sajnos. Na mindegy. Szóval, hogy... De egyébként az analógnál pont, nem? Nagyjából. Nyilván vannak kivételek, az van, hogy a 10 éves szabályra, tudok mondani mostani példákat itthon is, de az is igaz, hogy az újabb popzenészek ezeket most már kihagyhatják. Nem, hát igen, meg tudja gyorsítani. 2-3 év is elég, igen, vagy akár igen. Egy jó másfél év. Azt akartam kérdezni, hogy kicsit még az IH-ra visszatérve két dolgot. Az egyik az, hogy miért nincs fent az összes zene Spotify-on? Na hát azt nem tudom. Fogalmam nincs. Nem érdekel téged? Nem tudom, mit kéne ahhoz tennem, hogy fenn legyen. Nekem nincsenek meg az ilyen lemezek sajnos, tehát nem tudom, nem, mert hogy az nem úgy megy, mint nem, a izére. Kiadták újra az első két lemezt. Igen, a Hammer kiadta, de fogalmam nincs. Tehát, hogy tudod, hány ember kérdezi ezt, és így próbálok normálisan válaszolni, és egyszerűen azt érzem, hogy szánalmas, amit csinálok, mert nem tudok rá válaszolni épésszel. Van de többiek? Egy hamarom felhív, hogy figyelj, te csináltad az ilyen Bandcampet? Nem. De figyelj, mert valaki akkor keres ezen pénzt, hogy ilyen Bandcamp. Ja. De a többiek, akik belevontak a zenekarba, ők nem érdekli? Azok rosszabbak, mint én. Ilyen szempontból. Nem, csak hát mit tudom én, nem tudom. Nem. Nincs egyikötökben se egy ilyen hagyaték, azért ez egy fontos időszak volt, ez legyen meg szépen összegyűjtve. De egy hivatalos official Bandcampen, érted? Tudod mi a válaszom? Akit nagyon érdekel, azt töltse le. Jó, hát nagyon, de figyelj, akkor, hogy én mondjuk Spotify-on szeretném hallgatni, mert az adásra fel akarok készülni, én megszoktam most már azt, hogy nekem nem kell feltöltögetni MP3-at, meg ilyesmi, hanem csak telefonon be akarom rakni, és azt látom, hogy az utolsó két lemez van csak rajta, és ennyi. Hát... Nyilván az van, hogy nem az van, hogy akkor most okjátok fel azonnal, csak hogy... Nem tudom, hogy van ez az egész ilyen jogilag. Azt tudom, hogy egy ideig az űt, azt hiszem, hogy a Universal adta ki, vagy ki, valaki. Azt mondom, hogy kiadó kiadta. Azt tudom, mert Budán voltam egyszer aláírni egy szerződést. És az nem Universal volt, mert ők nem Budán vannak. Ott a várnak az aljába, tehát nem, a nagyon, volt. Nagyon, aha. Nem, Magnauton hűvös egyben van. Volt, az IMI volt, még régebben, IMI, az IMI volt. De az IMI. Igen. Na mindegy, és nagyon döbben vett, hogy ez ennyire fogalmam sincs. Nem is érdekel téged, most oké, most nekem válaszolsz erre, de egyébként nem foglalkozol ezzel tényleg. Nem. Aha. Szóval nekem annyira fura, hogy ilyen sokak által szeretett dolgokhoz, amit te alkottál, se tudsz úgy kapcsolódni, hogy ne azt a ezek szerint dolgot érezd. Figyelj, de ez olyan, mint hogyha régen jártam volna a... Milyen Barbarával? Azzal a modellel. Konta Barbarával? Nem. A barátok közben? Nem. Palvin Barbarával jártam volna, és... Bocsánat, más generáció példaképei. Látod? És mindenki arról kérdezgetne, de hogy figyelj, az a csaj az annyira jó, annyira kibaszott jó, és miért nem mutatod meg a közös képeidet, vagy miért nem lehet látni a Facebookon a közös képeidet. Rossz a példa egy kicsit, de mégis egy kicsit ilyen érzésem, hogy oké, egy kicsit már elkezdtem szorongani, tudod, így figyeld a testbeszédemet, tudod, így beszélek az ilyen. Szóval egy nagyon szeretném, hogyha ezek a kérdések megoldódnak, de leginkább azért, hogy ne kelljen már újra válaszolni rá. Az logikus. Akkor még egy másik kérdés, hogy nálatok fel sem merült, hogy ezt a zenét
valamilyen úton, módon eljutatni az országon kívülre? Az IHM-et? Mm-hmm. Hát nem. Mert figyelj, de hogy nézd, én most azon filoztam, hogy ha most valaki egy ilyen zenével kijönne, és a magyar nyelven most megint... Külföldön? Nagyon, aha. Magyar nyelven. Mm-hmm. De figyelj, tehát az IHM-nek szerintem nagyon sokat számított. Most vagyunk olyan korban, amikor az angol nyelv már nem annyira... Tehát most már tökre menő az, hogyha mondjuk egy Altingű, nem tudom, őket ismered, de például ők ugye törökül nyomják ilyen szint. Szóval az, hogy most már egyre izgibb az, hogyha ez akar, ami egzotikus nyelven csinál király zenét. És azért ez volt annyira, szerintem zenéleg is meghatározó és egyedi, hogy biztos, hogy lehetett volna bármilyen érdeklődés. Ez benne fel sem merült? Nem. Aha. Nem. Tehát, hogy... Hogy mondjam, igazából engem nem vonz a külföld, éltem elég sokat külföldön, és így, és nem, tehát gondolj bele, hogyha erről is így tudok beszélni, akkor egy külföldi milyen energiákat emésztene fel, főleg most már, amikor ez már tényleg egy elengedett dolog, de hogy azt tényleg el sem tudom képzelni, hogy ebből olyan dolog lehetne külföldön, ami Magyarországon sem lett. De jó, ezt el tudom fogadni, abszolút el tudom fogadni. Viszont az még érdekel, hogy a tejet azért meg fogod csinálni a magyar mellett? Hát a tej az nincs, mert az úgy, mint zenekar meghalt, abból lett tulajdonképpen az Atomki, ami végül is annak a folyamánya, mert hogy ugye ott a Nagy Úr meg az Atomki között az a nagy különbség, hogy a Nagy Úrban én nem írok zenét. Uh-huh. Ott én nem gitározom, én nem hozok riffeket, hát vagy csak nagyon ritkán. Uh-huh. Csak szöveget írsz, meg énekelsz? Meg megírom a dallamot. Uh-huh. Aha, uh-huh. Igen. Meg összeteszem a dalokat, uh-huh. Tehát hogy megmondom, hogy figyelj, szar. Ez kurva jó. Uh-huh. És akkor ebből négyet, és akkor kicsit ilyen élő emberes éből tanozást tudod, hogy ez a jó rész, ebből szeretnék négyet kérni, de dobra így. Nyilván ez most így eltúloztam, de nagyjából ez. Az Atomkiban viszont megfogom az akusztikus gitárt, vagy zongit, és akkor van valami téma, arról írok egy dalt, és akkor az egész alapot összerakom. És akkor hát ezt a négy dalt a Sanyi Danival csináltuk meg, illetve ő tette össze, meg ő miatt a szól így. És hát én szeretném, hogy legyen, mert vannak olyan dalok, amik ott pihennek a gépen, amiből tök jó dalok lehetnének, és biztos ugyanúgy ezt a 100 embert érdekelni. Szerintem kb. Akik hallgatják ezt. Meg leginkább engem, hogy szólalna meg. Csak hát ugye mindig van az a nagy probléma, amit azt hiszem pontosan annyi Dani mondott meg, hogy elkészül egy dalod, és akkor megkapod a mastert, akkor még meghallgatod egyszer, persze addigra már utálod az egészet, és utána meg azt mondod, hogy hallgassa az, akinek ez tetszik. Érted? És akkor utána megcsinálod a dal, de már... Nincs kedved, mivel foglalkozik rendesen, persze. Igen, szóval ez fiatal koromban ez máshogy volt olyan szempontból, hogy mit tudom, hogy el tudtam szívni egy jó jointot, úgyhogy betettem egy IHM-et. És akkor így hallgattam, mert akkor jött ki, és akkor basszak, de király, és ez... Volt ilyen, hogy a saját zenét hallgatod otthon beszívve? Jó. Ez nagyon gáz. Ez mondjuk nagyon fura. Igen, én nem... De hát egyébként nem gáz, mert élveztem olyan szempontból, hogy mekkora király olyan zenét csinálok, amilyet akartam mindig is. És nem volt olyan, vagy legalábbis nem találtam olyat. De persze ugye, tehát hogy olyankor, amikor ezt csinálja az ember, akkor folyamatosan ott van egy kis köcsög, így az agya hátuljában, vagy nem is annyira hátuljában, aki azt mondja, hogy figyelj, ez itt szar, ezt máshogy kellett volna, itt nagyon bénán énekeltél, ez mi ez a szöveg? Ezt legközebb gondold át, és így. És egyébként így fejlődsz, egyébként azt hiszem, talán. Ez egy ilyen fejlesztés is. Akartam még egy dolgot kérdezni a Nagy Úr lemezről, csak éppen keresem egy jegyzetembe, hogy hol írtam fel, hogy van a Hirtelen című szám. Aha. Aminek azt hiszem a refrénjével, bocsi, fel is írtam, hogy nem rólam szól. Igen, nincs hír, ami rólam szól. Ez a refrén. Plusz, bocsánat, a gecimben már. Igen. hogy,
hogy jól érte, egyrészt szóval nekem úgy tűnik, hogy ez először úgy tűnt, hogy ez a dal, ez arról szól, hogy megörülsz a folyamatos hírektől, nyomasztástól, a minden, amire az ember, hogyha felmegy egy bármilyen híroldalra, vagy közösségi oldalra, vagy ilyesmi, akkor az arcával jön egy csomó info is. Úgyhogy erről szól egy picit a dal. De közben, amikor elkezdtem figyelni a refrén, akkor azon filoztam, hogy van ennek valami másik olvasata is, hogy nincs olyan hír, ami rólam szól? De azt tudni kell, hogy most már így próbálok nem saját magamból kiindulva írni, hanem próbálok egy nagyobb kontextust így átfogni, gondolatilag, és így mondjuk átlag ember szempontból írni egy dalt. És egy átlag emberről nem szólnak hírek. Csak akkor, hogyha öl, vagy nyer, vagy rendőröket vár, ami ugye az pont rólam szól, mert nem tudom, ez mennyire van meg, de hogy engem úgy elítéltek. Valami reménykedő, de mi történt? Hát semmi, csak hivatalos személy elleni erőszak egy év, két évre felfüggesztve. De mit csináltál? Színen összeakasztottam egy rendőrrel. De akkor tudtad, hogy rendőr vagy, utolaj derült ki? Nem, utolaj derült ki. Ja. Ja nem, de hogy is, tehát hogy a biztonsági őr volt rendőr, és akkor kijöttek a rendőrök, a valós rendőrök, és akkor így elkezdtem kamerázni, és így, tehát... És aztán összeakaszkodtatok, aha. Ja. De mi voltak, mit csináltatok, szépettétek a öltözőt? De hogy is, nem. Nem akarok annyira belemenni, mert olyan emberek érintettek benne, akiket nem akarok most így izélni, de nem volt semmi komoly, ami egyébként egy backstage-ben ne történne meg. Valaki odahúgyozott egy WC mellé, egy backstage-ben, nagy színpad backstage-ben, tehát nem is a színes. És rá hívtak a rendőröket, hogy jött? Nem, hanem ezt egy helyi biztonsági őr nem, vagy valahogy nem tetszett ez neki. És akkor ezek így elkezdtek összebalhézni, és akkor kiderült, hogy ez egy ilyen másodállásos rendőrember, aki kihívta a kollégáit, akik már valós rendőrök voltak. És nyilván, hogy azt a srácot ezt megbilincselték, akkor mindenki ezen felháborodott. Én nyilván a legkevésbé sem voltam az érzelmi hullámvasutamnak az alján. Hányban voltunk? Ez hányban történt? 13? 2003, aha. 13 vagy 14 valami is. És ja, és akkor ez történt, hogy ilyen ügy. Úgyhogy ebben van egy ilyen belső vicc is, de egyébként amúgy a dal nem erről szól. Aha. Ami sokkal viccesebb, hogy amikor kijött a lemez, éppen akkor volt szegény Herceg Zolinak ez a mindenféle balhéja, és akkor kijött egy ilyen valami videó, a H1Z egyes videó, amit így megtalált a közmédia. Aha. Ez egy lemez, vagy egy divat bemutató volt. Valami hajógyári diszkóban, 2008-ban, azt hiszem, ahova valamiért az IHM-et hívta meg a Zoli. És akkor ezt a beszélgetést... Tényleg volt Isten hátra mögött Herceg Zolinak valamilyen buli fellépő? Igen, egy hajógyári diszkóban. Ez fantasztikusan hangzik. Abszolút. Aha. És akkor ott vonulgattak ugye a Stól, meg ezek az arcok, akik bemutatták ezeket a ruhákat. Na és ti játszottatok az Isten hátra mögött? Ezt mi kísértük le IHM-mel. Saját számokkal? Persze. Egy nagyon brutál, kurva jó szóló diszkó. Ez volt. Ez kurva jó hangzik, igen. Nagyon jó is volt. Csak hát ugye mennyire biztos, hogy nincs hír, ami rólam szól, majd ugyanebben ugyanez a napon így megjelenik a hír, nem tudom, valamelyik közmédiás ügyön, amiben így benne van így egyből az arcom, hogy érzem magam ebben a drogokkal túlföltött világban, amire azt válaszolom, hogy hát otthonosan. Jó! És ez ilyen jó, hogy előtúrtak egy valami videót a partiról, ahol éppen poén, ami ez megy a poén között. És megölt a közmédiában. Hogy érted magad a pompa, a csillogás, a kokain és a pezsgő világában? Otthonosan. Hú! Yeah! Akkor végig is... Tehát, hogy egy ilyen dupla csavar lett a dalban. Tényleg kísérted akkor a múltad még mindig egy picit? Mert ez megint úgy hangzik, mint... Akkor két napra így beszartam. De csak amiatt, mert egyáltalán nem vagyok, tehát nem vagyok felkészülve arra, hogy most így a teljesen normál civil életemben megtaláljon az, ami volt régen. Mm-hmm. Mit csinálsz egy civilbe, hogyha ezt lefoglalod? Audiológus vagyok, egészségügyben dolgozom. Az mit csinálsz? Leginkább idős embereknek segítek hallást visszanyerni.
hallókészülékkel. Ó, ez amúgy egy teljesen, ez mióta csinálod? Mindig ezt csináltad? 6 éve, nem. Aha. Ez egy ilyen nagyon érdekes felnőttkori stikk, ami egyszer csak így megtalált teljesen véletlenül, és így amikor megtudtam, hogy van ilyen, és elkezdtem így csinálni, ugye ez kellett járnom iskolába, egészségügyi iskolába. És szóval egy végzett audiológus lettél az elmúlt pár évben. Ja, igen. Élvezed? Nagyon. Annyira full más munkának hangzik, enyhén szólva. Hát nagyon. A magyar egészségügyben jó dolgozni egyébként? Hát nem az állami egészségügyben dolgozom. Aha. Egyébként most már szerintem jobb, mint régebben. De egyébként magánegészségügyben dolgozom. De dolgozhatnék az államiban is. Gondoltam is rá, mert szakmailag egyébként az nagyobb kihívás. Mm. Ez ilyen szép szakma, és így én mindig egy ilyen, hát nem is Geront of Field, de mindenképpen így az aranyos nénikről nagymamám jut eszembe, tudod? Meg a nagypapám a bácsikról, és ezért ilyen kis elesett nénik, bácsik így jönnek, akkor nem a panké nem keveredik persze. Így elő a mélyből, hanem a nagyúrral jövőre van olyan terv, hogy akkor azért, hogyha fesztiválzni lehet, megtolni a nyarat, sokat koncertezni nincs. Szóval azon, hogyha nyilván, ha hívnak, mentek, és akkor jó, ha hívnak és jó uh-huh. akkor igen, de tehát, hogy most így nincs az, mint hosszú éven keresztül így nyomasszam azon magam, hogy most akkor kinek írjak, hogy kin keresztül próbáljuk bejutni uh-huh. valahol. Nincs. Vannak olyan helyek, nyilván a Kálóc meghív uh-huh. minket Orfűre, amiért nem lehetünk elég hálásak, és elég sok zenekar nem lehet neki elég hálás, hogy tudva levő, hogy anélkül is teltház lenne, hogy nagy úr van az Orfűn, de ő mégis ad nekünk ezért pénzt, hogy menjünk oda játszani, tulajdonképpen zsebből, és még jó pár ilyen zenekar van. De hogy ja, meg Fekete Zaj, remélem az összeim, mert uh-huh. nagyon, nagyon szeretjük, de az, hogy most így nekiálljunk így össze-vissza nyomulni, pont az a cél, hogy ne nyomuljunk össze-vissza, mert annál jobban érezzük magunkat. Nagyon szépen köszi, hogy itt voltál a műsorban, Nagy úr szemét. Ugye jól mondom? Ez a lemez címe, egyszerűen. Egyébként, úgy ezt akartam is gondolni neked, hogy így fel is jutom magamnak, hogy már azért éreztem az elmúlt időszakban ilyen címadások terén egy ilyen negativitás, hogy a tehenek volt a pénztelenség, sikercsillogás, akkor ennek meg szemét a címe, mint hogyha magadat ostoroznád egy picit. Atomkinek az, hogy FSKVN. Ja, igen, hogy fasz ki van. Ja. Nem, csak egyszerűen mit tudom, biztos ilyen, ezeket szeretem. ezek ismerősek a fülemnek. De ez hogy miért egy sor mintát ebbe? Hogyne, benne van a sor minta. Ja, ez egyébként szerintem még mindig új palota. Az új, tudod, ahogy szokták mondani, hogy kiváltad a gyereket új palotáról, de új palotát nem vetted ki a gyerekből. Ez tökéletes végszó. Köszönöm szépen, nektek köszi a figyelmet. Nagy úr, szemét, nagy lemez. Klubkoncert valamikor közeljövőben? A38. február. Februárban. Jó, szuper. Köszönjük még egyszer, köszöntek a figyelmet, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Köszi a Sennheisernek a támogatást. Jövök hamarosan új témákkal, új vendégekkel, Sajó Dávid voltam. Sziasztok!